Szóval sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit ebben a mai különleges videóban, ahol nem más lesz, mint egy kis költekezés. Kezdjünk is hozzá itt a vásárlásokhoz. Ugye 7 millió 500 000 van, amit én kinéztem, abból elvileg pont ki fog jönni. Tehát egy fillérem nem fog maradni. Láthatjátok, a jaktok féláron vannak. Ja, ez a Orion, ez a 3 milliós. És van a nagy testvér, a 4 milliós. Én ezt fogom megvásárolni. Szóval nem tudom, hogy miért jó nekem, hogy lesz egy jaktom. Mert barátaim nincsenek. Azért megveszem. Mert hát van pénzem. Ugye itt el lehet dönteni, hogy króm színezése legyen a korlátnak, vagy arany. Nyilván arany. Lehet a hajó színezését nézni. Én megmondom őszintén, ilyen feltűnőbb színezést szerették, hogy itt az oldalán legyenek ilyen csíkok. Mert mégis legyen az arany, nem, srácok? Menjünk rá, menjünk rá. Amúgy nekem ez tetszik. Ez a fekete. Nagyon jó vagyok. One eternity later. Mondanám azt, hogy ha már hal legyen kövér, és akkor menjünk rá a Big Fishre, erre a feketére. Nekem a fehér valahogy jobban tetszik. Legyen a fehér. Magyar zászló nyilván. Mi legyen a jaktomnak a neve? Álomhajó. És akkor így most 4 millió 700 000-be kerül a kis ladikocska. Majdnem 5 millióba. Úgy vagyok vele, hogy vásároljuk is meg. Mínusz 4772 000 dollár. Remélem megérte. Mondjuk ezt kicsit kétlem. De most már van egy jaktom is. Hú, de jó. És én amondó vagyok, hogy azért a jakthoz is el tudjunk jutni, stílusosan. Azért ehhez is kéne venni valamit. Le van árazva, az nem más, mint az Avenger. Mivel még nincsen Avengerem, a színezést nem biztos, hogy tudunk beletenni. Amit viszont szeretnék bele, ez egy vehicle workshop. Máshogy nem tudok beletenni, talán egy színezés. Egy színezés egy pont belefér, jól van akkor. Viszont én szerintem a fehérnél maradnék, és vásároljuk is meg. És akkor itt is van az Avengerünk. Fehér, bizonyám, hogy fehér, hát abba vettük. De azt hittem, hogy csak a belseje lesz. Mondd, hogy lehet tuningolni. Jó, most akkor azt a maradék 100 000-et erre költjük. Aha, akkor már kint is vagyunk. Húha, értem. Jó, oké. Tanuljuk meg vezetni. Azt nem tudom, hogy eldönteni, hogy ez most egy repülő-e, vagy helikoptere, de szerintem ez most lényegtelen. Ajjajjajjajjajjaj. Aha. Megindult a kis masina. Arra vagyok kíváncsi, hogy robotpilótát hogy lehet. Mondd, hogy így. Nem így. Kiugrottam a repülőből. Előbb. Ne szórakozz már, előbb így kellett váltani. És hogyan kell? Ja, hogy egyszer kell lenyomni, Ó, nem már. Na, menjünk el a jachthoz. Nézzük már meg, hogy milyen, ha már ennyi pénzt kiadtam érte. Letesszük a... Hát most már a helikoptert. Először megnézzük, hogy milyen a helikopter, és... innen távolról már lehet is rálátni a kis hajócskánkra. Na te meg mit kerestek itt? Hello? Én hajómnál mi a És itt van Captain. Akkor őt felhívom. De előtte menjünk be az Avengerbe, nézzünk is körül. Bocs. Pali az egész nap itt áll. Aha, lehet áttöltözni. Mondom, le is lehet ülni. Aha, le lehet ülni. Igen. Azt most nem fogom megtenni. Security kamera. És akkor itt lehet gondolom tuningolni. Ide még lehet tenni egy weapon workshopot. És valahova még egy ilyen turetet. Na, eddig nem ment a felvétel, pedig itt pofáztam. Tehát akkor először a külsőt szeretném körbejárni, és utána majd jöhetnek a belsőségek. Van egy helikopterünk, és akkor itt van a kapitányzóna. Ugye itt lehet ilyen küldetéseket kérni. Még lehet kapni egy Captain ruhát. Jaj, viszont egy valamire kíváncsi vagyok, várjatok. Szuperjakt. Rohadt jó. Na, menjünk be. Szóval. Bent is vagyunk a hajócskába. Nézzünk is csak körül. Aha. A bár érdekelne engem. Na, mit keversz? Egy olyat, igen. Hűha. Jó fajta. Ezért már megérte megvenni a hajót. És akkor itt vannak a lakosztályok.
ha jól látom, és jaj, közben ki is lehet nézni a hajóból, ezt nem is tudtam. Hoppá! Kis rakétavető a földön, kis gránátok, sticky minden, egy laptop, egy fürdőszoba, egy heavy sniper, hoppá, azért mik el vannak itt rakva, nem? Kis tükör. Fura amúgy, hogy a tükörbe látom magam, de a GTA-ba így amúgy az autók visszapillantója nincsen, de most ne ezzel foglalkozzunk. Még egy ágy, itt még én nem tudok átöltözni, úgy néz ki, még nem ez az én szobám. Amúgy elég komoly lehet egy ilyen jakton élni, nem? Hát nem is tudom, jó úgy. Még egy kis fegyver ammó, miért ne? És szerintem ez az én lakosztályom, nem? Aha. Jó, ruhacsere, ágyikó. És akkor gondolom itt van a WC, remélem azért nekem nagyobb van. Lényegesen nagyobb. Hoppá, kis minkcuc, WC, mellette rögtön kézmosó, itt is egy mosó, zuhany, kád, hoppáré, azért ez nem semmi, srácok. Hát azt nem mondom, hogy megérte az árán, de egész fasza én azt mondom, srácok. Itt a naplementében én szerintem el is köszönnék tőletek. Én addig is nagyon szépen köszönöm a figyelmet, hogy itt voltatok, végignéztetek. Tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, ne lefelé, hanem felfelé, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Részemről egyáltalán nem támogatom a szuperállat megvételét, mert szerintem pénzkidobás sokkal jobb dolgokat is lehet venni ennyi pénzért a játékba.